Karácsonyi legenda: megtölteni a termet. Volt egyszer egy messzi-messzi ország, s abban a messzi-messzi országban, egy pompás palotában élt egy nagy, nemes, gazdag király. Mivel élete a végéhez közeledett, el kellett döntenie, hogy a 3 fia közül melyiknek adja az országát. Ki lenne a legbölcsebb, legjobb királya ennek a csodás, javakban bővelkedő országnak. Maga elé hívatta hát őket, és így szólt: kedves fiaim, mivel mindhármótokat egyformán szeretlek, egy próba elé állítalak benneteket. Ez majd segít eldönteni, hogy melyikőtök kormányozza halálom után az országot. A feladat, amire megkérlek, a következő: palotámnak a báltermét pirkadattól éjfélig meg kell töltenetek színültig valamivel, akármivel. Akinek ez sikerült, az kapja meg a koronámat és a királyságomat. Kezdjed te, kedves legidősebb fiam! A legidősebb fiú gondolkodott, s mivel a környéken jó sok homok volt, azt gondolta ki, majd színültig megtölti a termet homokkal. Nosza hozzá is látott. 100 szolga lapátolta, talicskázta vele a homokot, hordták, pihenés nélkül szakadatlan dolgoztak pirkadattól éjfélig, ám hiába, a terem még csak félig sem telt meg. A középső fiú úgy gondolta, szalmával próbálkozik, hisz aratás volt. Rengeteg a szalma, hát ha azzal sikerül megtölteni a termet, a padlótól a mennyezetig. Neki is 100 szolga segített, hordták, hányták, vasfillázták, cipelték a szénát, izzadtak a melegben, ám a pirkadattól éjfélig tartó kemény munka eredményeképp a terem még így is csak 2/3 telt meg. A legkisebb fiú következett. Pirkadatkor leült a bálterem közepére a földre, és nem csinált semmit. Egész nap csak ült és mosolygott. A testvérei elhűlve kérdezték, hogy mint akar így megfelelni a próbán, de ő csak nyugodtan mosolygott. Majd amikor elérkezett az éjfél, és jött a király, hogy megnézze, mit végzett a legkisebb fia, a fiú a bálterem közepén ülve elővett egy mécsest, és meggyújtotta. A mécses fénye egy szempillantás alatt betöltötte a báltermet a padlótól a mennyezetig, a legtávolabbi sarkocskákba és zugba is jutott belőle. A király szívét mérhetetlen melegség töltötte el, és így szólt: fiam, látom, hogy nem csak okos vagy, hanem a szíved tele van szeretettel, alázattal és bölcsességgel. Kívánom, hogy királyságod alatt ez a fény vezéreljen az uralkodásban. És a legkisebb fiú igazán méltó, bölcs és nemes királya lett az országnak.